Na hát, sziasztok! És Persze, ez ő a videó. Domer Rule, Keep Inventory, És itt vagyunk, a modos SMP. Fruit. Vagy Nem, ezt a voldot nem veszük ki, mert ez vicces lesz. modos mór 1. Na! Ja, itt nem fogom magam. Az a jó. De amúgy is van Keep Inventory nyuginál. Akkor már legyen valami nehezítés. Na jó, sziasztok! Csak akkor megy a Én nagy Matt videó. vagyok. Na jó, Igen, Sama megy. megy. Csikbá! Jó, Patrik, bár jó napot! Mi van akkor a Barozsnál meg a Nyugodt patak? lesz nagymamája. Mor van egy kis baj. Kaptam egy macsétát. Mor ki van téve egy jel. Gyere ide, Máté. Miért? Én éppen mászok föl egy dzsungelfára. Amúgy a világ legszarabb Én most keresem. Az úgy nagyon rossz van. Van valami megírlant. Egy ház. Most ez enyém. Én nem is látok Eddig. Hallod, amúgy meg se kell építeni a házat. Hát... Itt van egy Ja, de ezek nagyon Jó, rossz. hát akkor nem arra megyek, amerre a Lóci. Ne is. Vaj, Máté, akkor te most itt vagy, Hey. Most visszajöttem spónra, mert meghalt. Akkor, aha, gyémantkart, aha, macséta, aha, pajzs, aha. A macséta az nagyon jó, mert annak nagyon gyors a... Mi az? Amúgy egy kicsit gyorsan Arra ki viszont fog más, hogy épülni. Mi Jó, figyelt bálna. engem, és... Ott egy rohadt bálna. Mindenki Az akkor vagy gondolom, izé. De akkor mindenki Spruce-ba fog lakni, mert akkor én is. Aj, figyel engem. Ott van, ott. Meg Ki meghaltam. Az a Lóci. Fejlődti. Na, itt egy Spruce amúgy. Ja, meg fogok halni. Csak hát... Menjél! Hát ez, de... Ja, Ah! ez igazából havas, de Spruce. Na, visszajöttem. Tök szép. van keep inventory? Nem! Már megint kikeseltem! Szólok, nézz hátra. Rossz. Na, most ez. Oh! Jó gyerekek, halljátok, nekem ez nem fog működni, én már másodjára keselek. De hogy jön? De miről? Nekem Hogy megnyitom az inventorimat és egyből. Hallod, Lóci, van izé? Keep inventory? Van. De hogy keresel? Nem tudom. Hát hogy? Tudom. Nekem feljebb megy az FPS-en. Na, Hát a FPS-en nekem sincsen baj. Szerintem a izé miatt, akkor a wifi miatt. Nem. Mert akkor, mikor megnyitom az inventorimat. Meg amúgy akkor nem a Minecraft kapcsolódnak és nem azt írnák ki, hogy valami baj volt. Tényleg sem. tényleg. Na, amúgy visszatépizek meg. Mat? Igen. Jó, nem keresel? Oh, Mi gyertek oda? Amúgy ez tök szép sziget. bazd meg, most keresel! De nem tudom hogyan. Modokkal nem lehet baj. Azokkal nem lehet, mert én benn vagyok még. Én már nem látok Azt semmit. mondom. Kösz. Nagyon azok. Nem tudom, egy Spruce keresünk. Na én csak folyó mellett akarok lakni, nekem tudom. Én egy tónál. Hol? Hova mentetek? Ja, kicsit vágok fát, mert annyira nincs semmi. TP-z rank merse. Ja, itt van. Valakinek tudok adni egy vaskardot, ha kell. Nekem van gyémánt. Mi? Valakinek kell. Jaj, Mert merse egyből beadta az első házba. hát... Kicsit durva. Nincsen izé free lookom, az annyira idegesít. Nekem sincs. Miért? Máté, nem csinálunk inkább csónakot? Várjál. De az én vagyok, Lóci. Az én vagyok. Ja. Digi hey. Digi hey. Amúgy ez lehet, hogy egy sziget, amúgy nem is rosszul néz ki. Á, de... Nem néz ki rosszul, csak annyi fa van, hogy nem látni. Ja. Már megint kikeseltem. Nem tudom miért keresel már. Úristen. Fel van téve Ahora a indítotod Tix? a gépedet? Ezért nem fog sikerülni. Jóra indítottad a gépet? Igen. Jó, nav level van. De akkor az egészben már nem használja ki az egen, de az is lehet akár. És ott Tópé. a memory osztás, hogyha az nincs maxon, az lehet még baj.
Nem volt maximum. Ó, maséta! Húsz fel. Maséta. Mert az jobbá teszi, mert kihasználja a gépedet. Hogy kell ezt betenni, ezt a memória kihasználás, ezt hol kell megnézni, nekem se, Valamit. Én is. Ja. De az ott nem az FPS-sel van a baj. De nem, az is, de az optimalizálja a gépedet, csak várj, ezt meg kell találnom újra. Aha, Máté! Mi Egy van? hajó, gyere újra! Kiléptem! Egy hajóval. Ha most visszalépsz. Hát gondolom nem lesz ott az örökké úgy. Itt De. van, de itt körözgetem, nincsen ott. Szóval vissza tudok érni. Eltűnt. Gyere. Rossz. Action, strength, és ez passzív rögtön. Jó, beszartam, inkább betettem megint. Ja nem, ezek mindig Jobban fél vagyok. HP-t adnak. És hogyha megvan. Megvan. Ott bedobott most a gépházba, ugye? Aha. Speciális rendszerbeállítások ott van, hogy egy kicsit. Persze. Hopp, Azt mert neked becsöngő. majdnem az volt. Mondta, hogy itt nem lehet sehova. Jó. Ez megvan. Kecsó? Nem. Nézd az élet. Jó, megöltem. Szóval így, ha nézed. Nézem. Na, szóval itt ez dobja ki, ugye? Jaj! Hát nem, már Windows 10 van, de... Ilyet kéne nekem. 3%-kal több damage-em van. Az nagyon Na, sok. talán itt szóval. Kecsó, csak visszamész, na arra menjünk. Nézd, erre rá. Aha. Betűvel lehet megnyitni. Maséta, az kell. Betű. Ja, És akkor meglátod majd, hogy van plusz egy szívem, Dick. Beélek. Máté, Na? ezt hallod? Nem. Én most már szerintem messze vagyok tőled ahhoz. Jut a merse! De miért? Mert miért? itt kitűnnek. Tudom, hogy fütyülnek. De az én kajám lesz, tudni. Csinálsz. Én is kifagytam most. Bár Egyet lehet, És hogy- írja az, hogy játékmentés és aztán. Ja, de nekem nem az. Most kötöttem ki. Na, nem kell hozzá rész. Ne. Nézzük a jaj. bálintot. Jaj. Én itt vagyok egy sötét fa erdő. Hát azt Na, mondom, hol van ez a csávó? Mindjárt én nézem meg. Itt van egy izés, mi az? lesz panot. Ó, Nem szanod le. ez az. Hol van? Nem tudom, de nem mozog. Nem mozog semmi. Az a gond, hogyha nem lenne ez ilyen gyakori, akkor jó lenne. Csak az a gond, hogy kb. Minden 10. percben Nem, valami de néz. annyi jó benne, hogy... Miért lesz vele? Találtam dzsungel. Úristen, ez mi? Merse? Mi van? Lépésd rám? Valamit nagyon elszámoltak. Jó. Annyi kalam van. Mi a? Ez... Jaj, hát ez semmi, ilyet már láttam, de ez semmi. Nincs ebben szar sem. Vaj, bemegyünk. Cobblestone. Mondom, hogy nincsen. Na azt lehet, hogy itt van a izé. Aha! Semmi! Mi van? Hülyec. Rod Lóci, first Ó. oh. Keresztül. Aha, Azt nem is tudtam, hogy van Az ilyen. itt egy Waystone. Ez... Ó, Istenem. Már régen hallottam ezt a hangot. Én utána. Nem, csak már még nem. Még nem. Jézus, mit egy bálna? Mi a fasz? Én most nézek egy De jön csávót. utánam, de jön utána. Ha, Istenem! Na jó, rakjuk már ki ezt a modot. És most kiléptem, és most el fog kezdeni nekem Mekkora idő bálna van túllépéseket írogatni, megölök. nem is le a játékot, azt néha max meg. Jézus. Nem akarom ezzel nézni. Én mondom, hogy rakjuk ki. Ezen kívül Nekem sincs igazából sem. kedvem. Halljak már meg! Én is úgy vagyok már vele inkább. Mindig. Amúgy találtam Máté sokkal szebb taiget. Buta. Én most át fogok tépézni. Nem. Tépészetek arra is van, ezek... Várjál.
Lépek fel. Na várjál. Na nézd, Máté. Jó. Igen. Gyere, gyere. Hol vagy? Hol vagy te? Itt, Igen. gyere. Itt eljössz. Még. Jó, már én is megyek oda. És ezen a kis szigeten valószínűleg. És ezt bővíted is majd? Hát valószínűleg, ja. Ez itt mi a Hát fasz? jó, nekem minden, meddig nem laksz ott annak abba, ahol én akarok, vagy annak közelébe. Vagy legalábbis, hogy nem látlak, igazából addig nekem mindegy. Miért nem telik? Ki ásik most? Nem tudom. Ott egy knocker. Ott a kopogó. Honnan a szarból jött ez? Jó. Igen, betölt ez a szar, addig felöltözök szerintem. Mivel most rohadtul félek. Mert nem látok szart. Nekem nem. Most bányászok. Nekem kell találni. Jó, másik, csak lépjél ki. De most bányászok. Mese, lépjél ki! De nem is alszol! Én alszok! Hát leszorom. Jó, kilépek az. Jó, a Goatmannel még nem találkoztam. De ez másik, ez a Goatman. Tudom, de még mindig nem találkoztam vele. Én Azt már nem találkoztam találom, De izékkel. ez? Miért van ennyi creeper? Ezt nem találom, ezt a Goatman-t. Vagy amit a Bálint küldött, az kell, az a 440. Nem, amit én küldtem. Ja, azt nem találom. De a Mor is Csak megtalál. annyit írja be, hogy Goatman. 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 Nekem más olyan fog kinézni. Ó, ez a Minecraft Fantasy House. Jaj ne, nem Black Mystery House. Ez nem az az... Ja, az is itt van. De ez ugye a Dark Fantasy House, nem a Black Mystery House. Egy híd, Geci, nem tudom, hogy jöttem elsőjéle, vagy valaki, de ott látok egy hidat. Minimap-pont. Egy híd, ami átkötődik, az ott én élek. Na Cave Dweller, gyere! Gyere Cave Dweller! Szétbaszlak. Jaj, hát persze, hogy nem akar jönni, mert tévős cigány. Mi a fasz? Az mi a geci? Találtam valami dungeon-szerűséget és elmegyek oda. Run!
Mi a faszom ez? Szerintem megtaláltam a Strongholdot. Ja, megtaláltam a Strongholdot. Geci. Ennyi lett volna a videó. Kentő voltam. Csöztök. Hát sajnál ennyi lett volna a videó. Én voltam Kentő, a Kentő csatornáon. Na csöztök!